Sziasztok! Kaptam egy levelet, kinyomtattam, hogy fel tudjam olvasni, mert valamilyen témában ugye, kérte valaki, hogy mi a véleményem. Hogy egy cikket olvasott, és abban azt írták, az is előfordulhat, hogy valaki alkoholista volt egyik elmúlt életében, és az asztrális testében még mindig van némi anyag, amelyet az iszákosságból maradandó, a permanens atomban létrehozott rezgések vonzottak oda. Bár ebben az életben ez az anyag nem kell életre, mégis álmában, mivel az én irányítása gyenge, az anyag válaszolhat a kívülről jövő alkoholos rezgésekre, és az ember azt álmodja, hogy iszik. Az ilyen álmok, ha egyszer megértettük azokat, ne okozzanak gondot, de azért úgy kell tekinteni rájuk, mint figyelmeztetésekre, hogy az alkohol iránti vágy újra feléledésének még mindig megvan a lehetősége. És utána a levélíró hozzáfűzi, hogy rögtön az egyik rokona jutott eszébe, aki ilyen problémával küzdött, sajnos sikertelenül. Hát gyerekek, ugye az alkohol, meg ez az egész előző életekből itt maradt permanens atomok, melyek nem élnek, de mégis fölélednek, és hát szóval az első, ami nekem erről eszembe jutott, hogy lehet foglalkozni azzal, hogy ugye megkeressük valaminek az okát, vagy az eredőjét az alkoholizmusnak. Elsősorban azzal kell foglalkozni, hogy az életben mire milyen választ adunk. Nem azzal, hogy most milyen permanens atomok maradtak itt, és azok az álmunkban újra előidézik az alkoholizmust. Az alkoholizmus egy póttevékenység, és ugye hatalmas nagy tévedés, amikor úgy igyekeznek kezelni, hogy a pohárnál igyekeznek megfogni az embereknek a kezét. Én soha nem mondtam senkinek se, hogy ne igyon. Volt sajnos olyan régi jó barátom, aki följött ide, és hát egy órás beszélgetés alatt 1,5 liter bort megivott, hát tényleg már nagyon lerobbant alkoholista volt. De én mindenkitől azt szoktam megkérdezni, hogy abba gondolj bele, barátom, hogy mi helyett iszol. Mert ugye mindenki valami helyett iszik, valamit nem tud földolgozni, és aztán persze találnak egy másik kábítószert, hogy az alkoholból kábszerként eljárnak a gyülekezetbe, és akkor ott nagy megtérési történetet adnak le, és elmondják, hogy igen, és most már olvastam egy ilyen volt alkoholista beszámolóját, hogy én most már illatos vagyok, és csak limonádét iszom, és rá se nézek az alkoholra, és ez a baj, mert ebből lehet, ugye, aki az egyik végletből a másikba esik, abból lehet nagyon visszaesni, és alkoholisták is tudnak hát sok durvaságot elkövetni, de az antialkoholistáktól pedig nem sem meg a jó Isten. Na most ugye, tehát az alkoholizmus póttevékenység, valamiféle gyengeség, valamiféle földolgozási mankó. Én ezt nem tartom akkora nagy tragédiának, azzal együtt, hogy tisztában kell legyen vele az ember, hogy valami helyet teszi, és annak mindig meg kell fizetni az árat. Akár kábítószerrel próbálja az ember elűzni magától a kellemetlen állapotot, és a rózsaszín felhőbe igyekszik eljutatni magát, akár az alkohollal, idézi elő azt a kellemes bizsergést és közérzetet. Tehát az ing az egyik oldalra ki fog lendülni a másikra is. Na most lehet tehát azért az okokkal is foglalkozni, csak akkor ember ne álljunk meg félúton.
ugyanis ez a cikk itt végül is azt sugallja, hogy nyugtassuk meg magunkat azzal, hogy ha alkoholisták vagyunk, akkor az előző életből itt van a szubatomi permanens részecskék okozzák azt, és hát föl életet még az alkoholizmus veszélye, hanem akkor menjünk tovább. Jó, én most azért lettem alkoholista, tételezzük fel, hogy az lennék, hogy azért lettem alkoholista, mert már az előző életemben is az voltam. Ez egy borzasztó nagy csapda, és borzasztó nagy ugrató, hogy az ember rámar egy ilyen lehetőségre, azzal, hogy projektáljon, hogy kivetítse magából a rosszat, áldozatnak tekintse magát, én csak a következőnek áldozata vagyok, és nem ismeri föl, hogy az ember saját sorsának alakítója és igazgatója. Tehát ugye a felelősségtől való menekülés, ami egy alkoholistának a jellemzője, és ez nagyon jó támpontot ad neki, hogy meneküljön a felelősségtől, hogy egy előző életre hárítsa. Mert hogyha aztán egy kicsit komolyabban kezdünk gondolkodni, akkor azt mondjuk, hogy na de abban az előző életben akkor miért nyúltam az alkoholhoz? Ja, azért, mert valakinek a férje, felesége voltam, és ő hűtlen volt hozzám, és na de azért miért nyúltam az alkoholhoz, és ő miért volt hűtlen hozzám? És akkor így mindig tudjuk egy kicsivel korábbra visszavezetni az okokat, míg eljutunk oda, hogy ugye Ádám és Éva evett a jó és a rossznak az elkülönítésének a fájáról, tehát az ítélkezés, aztán utána még tovább oda lehet ugye visszavezetni, hogy Ádám és Éva ketté vált. Tehát ugye Ádámból lett Ádám és Éva, az ős Ádámból. És így mindent vissza tudunk vezetni a legősibb problémára, és ez nagyon jó, hogyha következetesek vagyunk, mert akkor megtaláljuk a megoldást. Hogy az a gyógyszer minden bajunkra és problémánkra, hogyha nem ítélkezünk, hogyha felülemelkedünk a polaritáson, és hogyha keressük Isten országát, és oda visszatérünk. Gyerekek, ilyen egyszerű, és kívánom mindenkinek, hogy ígyon meg egy pohár bort. Aki alkoholista, az se keseredjen el. Minden börtönnek vége van egyszer, mindenből ki lehet szabadulni. Nekem is voltak időszakaim, amikor nagyon a borba folytogattam a bánatomat, és hála Istennek egy idő múlva szükségtelen volt. Nem kellett agymosást végrehajtani, és zsibbatásos technikával, 6 üveg sörrel elkábítani magam, hogy jaj, már ne gondoljak arra, hogy mennyire fáj a szívem. És a cigarettára sem volt már szükség, hogy úgy az ember valami stresszére, akkor rögtön rágyújt. Alkoholista, hát ő neki ez a keresztje, ezt kell viselni. Nem szemegyögyörködtető látvány egy lerobbant alkoholista, meg hajléktalan, meg stb., meg fetreng a saját dolgaiban. Az kétségtelen. De mindenkinek van egy keresztje, és minden kereszt egyszer véget ér, és minden megtapasztalásunk csak fejleszt minket, és az Isten szeretőknek minden a javára válik, gyerekek. Minden jó. Sziasztok!